Gondolom, most többen gondolják, hogy kár, hogy nincs vita lehetőség, de most nincs. Hanem megkérem Ambrusné Szalai Katalint, a kuratórium tagját, hogy hát a kuratórium nevében, mint mindenkori pályázataink gondozója, terjessze elő az idei pályázatokat. Kedves kollégák, azt hiszem, hogy egy nagyon izgalmas és nagyon nagy gondolatban nagyon nagy utat bejáró konferencián vagyunk túl. Valamennyi előadásban számomra az volt talán a legelgondolkodtatóbb és egyben legnagyobb örömmel is szolgáló, hogy bármilyen konkrét vagy vagy elméleti problémát vetettek fel az előttem szólók, ezeknek számtalan érintkezési pontja volt a pedagógia mindennapi világával. Önök tudják, hogy a Takács Etel Pedagógiai Alapítványnak a legfontosabb célkitűzése az, hogy a névadó örökségét továbbvíve, szerény, de állandó kapcsolatot tartva az iskola világával, olyan pályázatokat hirdessünk, olyan kiadványokat adjunk ki, olyan konferenciákat rendezzünk, amelyek ezt az elmélet gyakorlat, a holnap és a tegnap és a ma kérdéseit valamilyen módon összekapcsolják. Azt hiszem, hogy egy kicsit formabontó az, hogy most itt, ezen a konferencián hirdetjük meg ezt a pályázatot. De nem véletlen. Akik közül sajnos azt hiszem, hogy nagyon kevesen tudtak eljönni, azok a kollégák, akiket a lassan 25 éves alapítványunk időszaka legelején ismertünk meg, akik önképzési támogatási pályázatokkal és életkezdési pályázatokkal kerültek a mi látókörünkben be. És vártuk volna a 3 éve alapított Takács Etel díj résztvevőit, vagy nyerteseit is, akik azért kapták ezt a kitüntetést, mert az egész életművük, illetve a pedagógiai gyakorlati tevékenységük Takács Etel szellemében valósult meg. Azért rendhagyó ennek a pályázatnak az ismertetése, mert arra gondoltunk, hogy fűzzük szorossá a kapcsolatot azokkal a kollégákkal, akikről az előbb beszéltem, azokkal a kollégákkal és azokkal a gondolatokkal, amelyek itt van. Tehát az idei pályázatunk, és ez nem azonos a Takács Etel díj meghirdetésével, arra majd egy hónap múlva került sor, az idei pályázatunk kapcsolatban van a itt ma délelőtt elhangzottakkal az alábbiak szerint. A Takács Etel Pedagógiai Alapítvány
a 2017. január 20-án rendezett konferenciához, tehát a mostanihoz kapcsolódóan meghívásos pályázatot hirdett azoknak, akik az alapítvány fennállása óta életkezdési támogatásban, egyéni önképzési támogatásban, illetve Takácsi Eteldíjban részesültek. Pályázni lehet még nem publikált, kizárólag saját gyakorlati tapasztalaton alapuló tanulmánnyal, eszével, reflexióval az alábbi témákban. Ezek ismerősek lesznek. Didaktikai problémák ma, a pedagógiai szituáció a tanítási órán, differenciálás és egyéni utak, oktatás szervezés és programozott oktatás, az általános iskola az oktatás rendszerében, magyar nyelvtanítása 2010-es években, és megoldott és megoldatlan tantárgypedagógiai problémáim, ugye hát ezt itt egy kicsit személyessé tettük. Az arra érdemes pályamunkákat egy felkért szakértői zsűri véleménye alapján közös kötetben szeretnék megjelentetni az itt elhangzott előadásokkal. Gondolom ez egy izgalmas kísérlet, mert hiszen akkor kiderül, hogy az elméletnek és a konkrét biztosmód gyakorlatnak milyen érintkezési pontjai vannak vagy lehetnek. Ennek a kötetnek a bemutatására a 2017-es Takács Etel díj átadásán kerül majd sor. Ez a pályázat majd a honlapunkon hamarosan meg fog jelenni. A pályázat maximum 15 gépelt oldal lehet, amelyet 2017. március 20-áig kell beküldeni egy nyomtatott és 5 CD formátumban, az alapítvány levelezési címére, ELTE PPK Takács Etel Pedagógiai Alapítvány Kempf Katalin részére, 1075 Budapest, Kazinczy utca 23 és 25. Ezt a pályázati felhívást önök ott nyomtatott formában is megtekinthetik, és nyugodtan vigyenek el belőle, amíg van, és a mai napon felkerült az alapítványnak a honlapjára is. Én nagyon remélem azt, hogy annak ellenére, hogy a díjazottjaink közül kevesen jelentek meg, az írások száma ennél sokkal több lesz. Várjuk ezeket az írásokat, és reméljük, hogy színvonalas jó pályázatok érkeznek be. Önöknek is, és mindenkinek további nagyon jó munkát kívánok a saját szakterületén. Viszont